Vas Albert, mikor a bujdosó az Istennel beszél. Uram, én nem tudom az igazságot, miképpen osztogatod ezután, hogy mindenkinek bár maréknyi jusson. Annyit tudok csak, esztendeje immár, hogy végigdult a vihar otthonunkon. Tudnod kell, Uram, hisz minden tudó vagy. Nem akartunk mi semmi mást, csak élni. Szántani, vetni és remélni. Szántani, vetni és remélni jó munkáért vidám aratást. Nem imádkoztunk sokat, az igaz. De szerettük a világodat, Uram, ahogy megadtad. Gondokkal derítve, búval és örömmel fűszerezve, a tövisek között egy-egy virág. Szép volt, Uram, jó volt a világ. Szerettük a patakodat, mely zengve, selyem partok közt vígan szögdösött. A szellőt, ahogy hegyeidről este, virág illattal megrakódva jött. Hajnalodat, amikor bokrításon felkacagott az ablakunk alatt. Szerettünk minden bokrot, fát, virágot, pillangót, felhőt, madarat. Apánk kezét, anyánk mosolyát, kisgyermekünk első kacaját, a csókot, ahogy lány ajkon kigyúlt, a vágyat, mikor fellegekbe nyúlt. Feléd, Uram, akár a jegenye, jövendőt kért, békét és életet. Mégis a bal kezed mozdult elénk, s reánk bocsájtottad a végzetet. Most már igazán nem tudom a sorsot, hogyan s miképpen rendezed, de bujdosó könnyében, bánatában nem lelheted, Uram, a kedvedet. Uram, nekünk ez a föld idegen. Az ég sem derít itt sugarat miránk. Bajor erdőkön bujdosó magyarnak bogáncsos úton nem terem virág. Más itt a szél, másként suhog az erdő, más nyelven szólnak a patakok. Bozót tépi a bujdosó magyart, kivert hazátlan árva és zavart. Uram, te ezt így nem akarhatod. Amerre járunk, ködlepi az erdőt. Nyögnek a fák, és tövisek sebeznek. Bármerre indul céltalan nyomunk, még az ösvény is átfordul keletnek. Uram, rendeld már, hogy hazamehessünk. Mindegy hogyan és mindegy milyen áron. Nem akarunk örökké bujdokolni ezen a zord, otthontalan világon. Ha kell, gyalog is, éhesen, vacogva, tépet lélekkel és halálra váltan. Csak otthon legyünk egyszer. A hazánkban. Vert farkas mellé farkasnak beállunk, vagy koldúsnak a templom küszöbére, rabnak, ha kell, testvér rabok közé, csak hazajussunk végre. Hogy beszélhessünk magyarul a földhöz, és megértsük, amit zúgnak a szelek. Ha Szodoma láttán kővé változom, Uram, én akkor is hazamegyek. Nincsen napodnak máshol melege, sehol sem olyanok a csillagok. S ha százszor átkozott is az, aki magyar, nem lehetek más, ha egyszer az vagyok. Add újra látnom apámat, anyámat, vagy sírjokat bár, ha többet nem lehet. Hadd roskadjak egy üszkös rom tövébe, eldobva végre a vándorbotot, úgy súgjon megadással. Mi atyánk, sokat vétettem ellened, s nagyot, de nézd, megtörtént a te akaratod.